Sziasztok! Ez itt a Dolgozunk rajta podcast 4. epizódja. Én Nóri vagyok. Én meg Ilcsi. Mai epizódban az állásinterjúról és az arra való felkészülésről lesz szó. Ez egy nagyon izgalmas téma, Nóri. Úgy gondolom, hogy ez főleg a te asztalod, hiszen nagyobb tapasztalatod van benne a munkáltatói oldalról, mint nekem. Tudsz ebben kérlek segíteni nekem, illetve a hallgató közönségnek, hogy mik a legfontosabb dolgok, amiket ide gondoltál megemlíteni? Ez tényleg egy összetett téma, viszont azt gondolom, hogy ebben is ki fogjuk egészíteni egymást, mert igen, nekem az interjúztató oldalon lesz nagyobb tapasztalatom, neked meg szerintem az interjú alany tapasztalatod lesz nagyobb, mivel amúgy személyesen alanyként nagyon kevés interjú vettem részt. Én meg nagyon sokan. Na, akkor ez így szerintem jól fog alakulni. Talán a legelején úgy kezdeném az egészet, hogy ugye alapvetően már szokott lenni előszűrés egy telefonos interjú, vagy egy Teams interjú keretein belül is, ahol megnézzük a jelölteket, és amit már szerintem említettünk korábban, hogy itt már azért vannak olyan skillek, amiket fel fogunk tudni mérni. Tehát ha valaki tényleg beírta az önéletrajzába a jó kommunikációs készséget, akkor az itt ki fog derülni. Vagy akár már egy angol nyelvtudás is kiderülhet egy előszűrés esetén is. Úgyhogy továbbra is csak azt tudom ezzel hangsúlyozni, hogy amit beírunk, akkor arra tudjunk is referálni majd az interjú során. Illetve amit én meg így megemlítenék, hogy én ezeken a telefonos interjúkon azért valamelyest felszoktam készíteni a jelölteket, és mindig javaslom nekik, hogy azért tájékozódjanak a cégről, és tudjanak pár szóban beszélni róla. Majd ide kapcsolódóan van is egy vicces sztorim, amit megemlítenék. De te amúgy hogy vagy ezzel? Te utána szoktál nézni annak, hogy pontosan milyen háttere van a cégnek, mivel foglalkoznak, stb. Vagy pár szót tudsz róla, és akkor azzal úgy megelégszel? Igen, persze, természetesen. Nem titok, ugye beszéltünk róla az elmúlt néhány alkalommal is, hogy aktív álláskereső voltam majdnem egy éve, szeptembertől egészen február elejéig, és amit én tapasztaltam, ugye egyre nagyobb rutint szereztem az önéletrajzomnak a pofozgatásában, illetve az álláskereséssel kapcsolatban is. Ugye legutóbb beszéltünk már róla, hogy hol keressünk állást, milyen prioritások alapján nézzük, és ahogy egyre több interjúra mentem, én is tapasztaltam. Hát az elején volt, hogy felkészületlenül mentem, és kérdésem se volt, sőt, képzeld, eljutottam odáig, hogy listát kellett arról vezetnem, hogy hová jelentkeztem, milyen pozícióra, mert sokszor eltelt annyi idő, hogy amikor már visszahívott a HRS, már nem volt elérhető az adott álláshirdetés se egyik álláskereső portálon sem, és így kutattam az emlékeimben, hogy úristen, mikor jelentkeztem, mi volt ez? Főleg, hogyha hasonló munkakörökbe jelentkeztem, akkor úgy kezdtem elveszni. És vezettem egy Excel táblázatot, ahogy megpályáztam, beírtam, hogy mikor pályáztam, mi volt a cég neve, mi volt a pontos pozíció, és mivel több munkakörben pályáztam, nem csak HRS, hanem IT szektorban, illetve projektmenedzserként több szektorban is, ezért még azt is odaírtam, hogy hol mennyi bérigényt adtam meg, mik voltak a preferenciáim, stb. És ez nagyon-nagyon sokat jelentett nekem a későbbiek során, amikor visszahívott a HRS, akkor tudtam, hogy kik ők, mik ők, utána tudtam keresni, fel tudtam készülni az interjúra, és teljesen más attitűddel mentem ilyenkor az állásinterjúkra, mint korábban, sokkal magabiztosabb voltam. Ez mindenképpen fontos szerintem. Tényleg, hogyha sok állást pályázunk, akkor azért vezessük, illetve igen, nekem is volt olyan tapasztalatom, hogy jelentkeztem, és utána eltűnt a hirdetés. Úgyhogy lehet, hogy érdemes lementeni konkrétan az egész szöveget is, úgyhogy szerintem ez hasznos volt, hogy így megemlítetted. Visszatérve kicsit így a cégre való felkészüléssel kapcsolatosan, azért tényleg tudjuk, hogy hova megyünk. Tehát ha már személyesen megérkezünk, nyilván akkor már az előszűrés esetén bemutatta pár szóban a kolléganő vagy a kolléga azt a vállalatot, és nem azt mondom, hogy tudjuk az előző évi zárásáról az adatokat, de legalább tudjuk, hogy mivel foglalkozik ez a cég, és amit el akartam mesélni nektek, ez pont egy ilyen, hogy volt egy ilyen nagyon vicces helyzet, hogy korábban, ahol én dolgoztam, az 2 autóipari cég volt egymás mellett a telephelyen, vagy hát
a telephelyük nagyon közel volt egymáshoz, és érkezett hozzánk egy jelölt, és amikor megkérdeztük az interjú elején, hogy mit tud a cégünkről, miért ide jelentkezett, akkor ő elkezdett beszélni a szomszéd cégről, és hogy elkezdte mondani, hogy a szomszéd cég mit gyárt. És ez egy nagyon kellemetlen szituációt hozott, és nyilván ez ott nekünk már utólag viccesnek tűnt, meg próbáltuk így finoman jelezni, meg nyilván én utána elmondtam neki, hogy mi mivel foglalkozunk, de hogy ezek így szülhetnek kellemetlen helyzetet, és lehet, hogy jelentkezett oda is, meg hozzánk is, csak nem tudta, hogy most éppen melyik interjúra jött. Úgyhogy mindenképp hasznos lehet ez, hogyha így vezetjük, szerintem, amit te is itt említettél, illetve hát ez nyilván utána már egy negatív befolyással volt az egész interjúra, illetve a vezetőknek a hozzáállására, hogy nem precíz, nem fontos, arról árulkodott a jelöltről. Szóval én ez az első tipp, amit így mondanék, hogy mindenképp készüljetek fel nagy vonalakban a céggel kapcsolatos információkkal, utána úgyis be fogják mutatni, illetve el fogják mondani ők is a fontos tudnivalókat, de azért pár szóban ti is tudjátok, hogy hova jelentkeztetek. Igen, nagyon fontos, hogy legyenek kérdéseink, egy-kettővel legalább készüljetek. Ugye nagyon érdekes, amikor valaki azt írja, hogy jó kommunikációs készséggel rendelkezik, majd megérkezik egy interjúra, és meg sem szólal. Csak mint a sült hal tátog, és hallgatja azt, amit a HRS mond, de nincs semmilyen visszacsatolás, semmilyen kérdése, nem proaktív, úgyhogy erre is figyeljetek mindenképpen oda. Igen, a kérdéseket én is be akartam hozni, hogy fontos. Én azért így előre át szoktam gondolni, amiről az előző epizódban beszéltél is, hogy mik azok a preferenciák, amik nekem fontosak, ha legalább ezekre kérdezzünk rá. Tehát, hogy nagyon gyakran azért mi is elsiklunk mondjuk egy olyan evidens dolog mellett, ami számunkra evidens, akik a szervezetben dolgozunk, de lehet, hogy egy jelöltnek ugye nem. Akár nem említjük meg, hogy hány home office nap van, vagy az adott juttatás hogy jár, stb. És akkor ilyenkor ezeket a dolgokat akár felírjuk magunknak pontokba, hogy mik azok a fontos dolgok, amik nekünk kiemeltek ebben az állásban, és ha ezekre nem kapunk választ az interjú során, akkor ezekre mindenképp kérdezzünk rá a végén. Én ezért figyelni is szoktam kiemelten arra, hogy helyet biztosítsak a kérdéseknek, nyilván a végén is, illetve közben is én végig hangsúlyozom azt, ha időközben azzal a témával kapcsolatosan, amit érintünk, felmerül kérdése akár a vállalatról, szervezetről, bármi bérekkel kapcsolatosan információkra van szüksége, akkor azt nyugodtan tegye fel a jelölt. És szakmai oldalról mit gondolsz, milyen egy jól felépített interjú? Alapvetően szerintem azért ezt így cégenként válogatják, vagy váltogatják azért a szakmában, viszont nyilván azért a nagy struktúra megvan. Tehát, hogy az elején tényleg onnan indulunk, hogy akkor beszélünk a cégről, akkor ezt követően én azt gondolom, hogy a pozíciót is el kell helyeznünk a vállalaton belül, és akkor utána jön a jelöltre való fókuszálás, tehát, hogy meséljen magáról a jelölt. Én azt szoktam kérni, hogy ami a pozíciós releváns, azokat a tapasztalatokat említse meg, és akkor, hogyha így időrendben haladunk az önéletrajz mentén, akkor már ott egyből nálunk szoktak kérdezni a vezetők, vagy ott mi szoktunk kérdéseket feltenni nekik az adott pozíció kapcsán, amiről éppen ő beszél, ugye tapasztalatai alapján, és akkor ezt követően is közben, hogyha van kérdésünk, akár jegyzeteljük, hogyha éppen nem odaillik, és akkor a végén feltesszük, és akkor ezt követően pedig én azt is meg szoktam még kérdezni, hogy ezek alapján, amiket itt ő meghallott, el tudja magát képzelni ebben a pozícióban. Kicsit utána rá szoktunk térni így a softabb irányra, szerintem ezzel kapcsolatosan is megtérjünk majd mi is részletesebben itt a dolgokra, hogy milyen soft kérdések merülhetnek fel egy interjún, és akkor a végén pedig nyilván a bér rész, illetve hát a technikai felmondási idő, stb. Van-e még pályázata az illetőnek részt. Tehát azt gondolom, hogy így nagy vonalakban megvan ez a struktúra, és mindenhol hasonló, de azért így vannak benne egyediségek, és ahogy te is mondtad, fontos, hogy felkészüljön, tehát hogy tudjon magáról beszélni. Meg azért az önéletrajz alapján vannak olyan kérdések, amikre számíthatunk, és én is talán itt behoznám egy kicsit az AI-t is, hogy valójában már az AI-jal is lehetne, vagy lehet felkészülni egy interjúra. Tehát, hogy tök jó kérdéseket tud, ha berakjuk a
az önéletrajzot, illetve az adott pozíciót megfogalmazni, akár már egy angol nyelvi részt is lehet vele gyakorolni, úgyhogy én azt gondolom, hogy azt is hasznos bevonni ilyenkor, amikor felkészülünk egy interjúra, illetve hát személyesen is tartottam több ügyfélnek is, és úgyhogy ha valaki meg teljesen tapasztalatlan, vagy már nagyon régen interjúzott, nekik amúgy akár javaslom is, hogy egy idegennel, egy stressz helyzetben próbálja ki magát előtte. Szuper, nagyon köszi. Lépjünk szerintem egyet visszább. Ugye megvolt esetleg egy telefonos előszűrés, ugye arra is már, amikor elküldjük nagyjából a jelentkezést, fejbe rakjuk össze, hogyha fölhívnak egy-két mondat erejéig, azért tudjunk magunkról beszélni. Ez szerintem alap mindenki számára, hogyha interjúra készül, vagy állásokat pályáz, akkor azért előtte jól struktúráltan néhány gondolatot magáról, miért keres munkát, ezek szoktak jellemzően egy telefonos előszűrésben megjelenni. Itt ami még nagyon fontos, hogy beszéljünk arról, hogy hogyan öltözzünk föl egy személyes interjúra, amiben menjünk, illetve egy online interjún, ahol videócseten keresztül, vagy videón keresztül interjúzunk, mi az, amikre figyeljünk. Ebben tudsz kérlek segíteni? Szerintem ez nőként nekünk nagyon nehéz kérdés, Igen. de mindenképp hát az a helyes válasz, hogy alkalomhoz illően, de nyilván már egy online interjúnál is én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy adjunk arra, hogy jelenünk meg. Tehát, hogy az első benyomás már az online interjú meg fog történni, tehát ott sem kócosan a pizsamánkba üljünk be, vagy egy otthoni felsőbe, adjuk meg azt a megfelelő környezetet, hátteret az adott szituációhoz, tehát nem tényleg látszódjon a háttérbe a koszos ruha, a mosatlan, bármi, amikor a konyhába ülünk, hanem akkor akár háttérszűrőket használjunk a beszélgetés során, de készüljünk arra, hogy vannak azért olyan applikációk, nekem például abban is volt, nem interjú kapcsán, de volt olyan online beszélgetés, ahol nem készültem arra, de nem lehetett háttérszűrőt használni valamiért abban az online felületen, amit kellett használni a beszélgetésre. Szóval azért készüljünk fel arra, hogy ha nem tudjuk ezeket alkalmazni, akkor is egy megfelelő háttér legyen, illetve tényleg akkor így a megjelenésünkre is adjunk. Nyilván a személyes megjelenésnél pedig még jobban figyeljünk oda, hogy rendezett, tápolt megjelenéssel jelenjünk meg, és azt mondom, hogy nem azt mondom, hogy kis kosztümben, nyilván pozíciófüggő, azért ezt hozzátenném, de hogy azért alkalomhoz illően öltözzünk fel. Neked gondot okoz az ilyen felöltözés? Ó, természetesen erről a barátnőim szerintem nagyon sokat tudnának mesélni. Valahányszor interjúra mentem, aminek úgy éreztem, hogy súlya van, mert jellemzően az én álláskeresésem során, amikor már eljutottam a személyes interjúig, az már egy harmadik, jobb esetben második kör volt, és egyben az utolsó is. És itt amikor érzed, hogy tétje van, és nagyon sokat szeretnél magadról bemutatni, vagy megmutatni, és hogy csak ez az egy alkalmad van, illetve nagyon sokszor elmondták az egyetemen, nem tudom, emlékszel-e, amikor neves tanárunk említette, hogy első benyomás csak egyszer van. Így van. És ez annyiszor itt cseng a fülemben, és nem akarok túlöltözni sem, de alulöltözni sem. Én nem szeretem ezeket a nagyon formális öltözési stílusokat, vagy öltözködési stílusokat, de szerettek egyébként szépen csinosan öltözni. Ugyanakkor mondjuk a kedvenc magenta ruhámban nem fogok elmenni egy interjúra, mert túl harsány. Viszont nyáron sem mindegy, hogy miben mész, mert az sem kedvező, ha szakad rólad a víz egy tényleg, ahogy mondtad, egy kis kosztümben. Legyen alkalomhoz illő, fejezze ki azt, hogy én milyen vagyok, ne legyen túl sok és kevés sem, mondd csak. Ezt pont ki akartam emelni, hogy azért attól függetlenül viszont én nem gondolom, hogy az helyes, hogyha nagyon eltérő a napi megjelenésünktől. Tehát, hogy akár amit itt említettél, ez a harsány szín, tehát, hogyha én alapvetően egy ilyen habitusú ember vagyok, meg egy olyan, aki tök színesen öltözködik, akkor azért ne feketébe jelenjünk meg, hanem azért jelenjenek meg rajtunk a színek. Tehát, hogy kicsit azért tükrözze a személyiségünket, én azt gondolom, hogy te megjelenés. Abszolút egyetértek, és nagyon fontos, hogy jól érezzük magunkat a bőrünkbe, mert a kisugárzásunkon érezni fogja az, aki velünk szembeül, hogy ez az adott szituáció, az az adott helyzet, az nekünk komfortos-e vagy sem.
és ha már a megjelenésünkben magabiztosságot sugárzunk, és úgy is érezzük magunkat, már szerintem egy nagyon jó helyzetből tudunk indulni. Igen, ezt mindenképp kiemelném, és lehet, hogy akkor én itt térnék rá pont erre, ha már így magabiztosságról, meg belső értékekről is beszélünk, hogy mennyire fontos az önismeret is egy interjú során. Tehát, hogy tényleg, hogy rendelkezzünk megfelelő ismerettel magunkról, azzal kapcsolatosan, hogy nem csak, hogy milyen készségeknek vagyunk a tudatában, és nyilván ezt meg tudjuk ott mutatni, meg el tudjuk adni, hanem, hogy tudjuk azt, hogy mik azok a fejlesztendő területek, amivel foglalkoznunk kell. Tehát amikor itt említettem az interjú felépítésnél, hogy lehetnek ugye személyes kérdések, ott nem az olyan jellegű személyes kérdésekre gondoltam, hogy hány gyereked van, vagy mennyit gyereked. szeretnél? Igen, tehát hogy ez nem fér bele. Én azt gondolom, egy interjú keretein belül ezt a mai világban már nem lehet megengedni, hogy valaki ilyen kérdést tegyen fel, úgyhogy ha valaki ilyet tapasztal, én azt mondom, hogy az no way, tehát hogy jelezze, hogy erre nem szeretne válaszolni, és azt már árulkodik a munkahelyről, hanem inkább az ilyen személyes kérdésekre gondoltam, amikor a kompetenciákat kérdezzük, és nagyon gyakran elhangzott nálunk egy interjún, hogy mi az a kiemelkedő soft skill, amivel rendelkezik az adott jelölt, és nagyon kevesen tudtak erre válaszolni, pedig őszinte leszek, én felkészítettem őket gyakran erre, hogy készüljenek arra, hogy lesznek ilyesmi kérdések is, és nem tudtak a legtöbben erre válaszolni. De még lehet, hogy a kiemelkedőre igen, viszont arra, hogy mit fejlesztenének, mik azok a belső tulajdonságok, amit fejlesztenének magukba, arra már végképp nem tudtak válaszolni. És azt gondolom, hogy ezekre is a mai világban már készülni kell egy interjú során. Nem elég a szakmai kompetenciákat eladni, hanem tényleg a belső értékeket is keresik már a vezetők. Abszolút egyetértek, és most, ahogy így említetted ezeket, így átforgott az agyam, hogy nekem mik a fejlesztendőim, és fura módon abból tudok többet. Én nagyon kritikus vagyok magammal szemben, ha jól emlékszem te is, hogy a fejlesztendőkből most tudnék mondani legalább 3. Abban, hogy miben vagyok a legjobb, ott már így gondolkodnék. Ez a szerény is akarok lenni, meg nem is. A gondolatok futnak végig itt a hátsó szoftverben. Valóban nehéz, és ha erre nem készülünk fel, akkor tényleg ott le fogunk blokkolni. Úgyhogy mindenképpen ezt gondoljátok át, kik vagytok ti, mennyit értek, mi a legjobb, tényleg a legpozitívabb, amit ki tudtok emelni magatokra, amiből profitálhat egy cég. Mi az, amiben érzitek, hogy még fejlődhetnétek? Igen, és ez szerintem azért is fontos itt meghatározni, mert úgymond ez már egy jelzés a vezetőnek. Tehát, hogy egyrészt, hogy ott van a HR, ott van a vezető, tudják azt, hogy mi az akkor, amiben mondjuk őt támogatni kell, vagy mi az, amire oda kell figyelniük jobban, vagy mi az, ami úgy fejlesztendő, hogy akár egy képzés lesz a közeljövőben, akkor már őt is elküldjük. Tehát, hogy ezek már nem csak magukról árulnak el dolgokat, hanem ezek már a jövőben egy fejlesztési tervet is elővetítenek szerintem ott a szakemberek számára. Úgyhogy azért ne ilyen egyszerűen gondolkozzunk ebben az önismereti kérdésben, hanem már így komplexebben. Illetve amit még felszoktunk tenni gyakran, és erre is meglepően nehezen tudnak válaszolni, hogy miért lesz jó ő ebben a pozícióban. Igen, ez egy nagyon izgalmas kérdés, és még az előzőre visszatérve, hogyha én tudom, hogy mik a Jedi skilljeim, és mi az, amiben fejlesztésre szorulok még. Oké, az csak rólam szól. Viszont aki velem szemben ül, vagy a jelölttel szemben, ő pontosan tudja, hogy mik azok a kompetenciák, amik esetleg még a csapatából hiányozhatnak. És mik a csapatának az erősségei. Ebből a szempontból is vizsgálják ilyenkor azt, hogy aki jelentkezik, az hogyan tud beilleszkedni egy adott csapatba. Így van, vagy személyiségileg hogy fog passzolni abba a csapatba. Tehát, hogy azért egy vezető már azért tisztában van azokkal, hogy mennyire erős személyiségek vannak a csapatába, és ahogy a mondás is tartja, 2 dudás nem fér meg egy csárdába. Tehát, hogyha már van több nagyon erős személyiség a csapatban, akkor lehet, hogy most nem egy diszk szerint piros személyiséget fog választani ő a csapatába. Így van, vagy ha éppen hiányzik egy karakán egyén, akkor lehet, hogy ezzel lesz nyert ügyünk. Úgyhogy bármi, amit úgy gondoljuk, hogy tényleg valóban erősségünk, emeljünk ki és mondjuk.
Így van, és ha már egy a kérdéseknél tartunk, azért picit a szakmai részre is oda kanyarodnék, és itt kicsit vonjuk be akár a te saját tapasztalataidat is, és ne csak az én HRS oldalamról beszéljünk. Vannak stratégiák erre a szakmai kérdések feltevésére. Én nem tartom azt helyesnek, hogyha valakit vallatunk, és mint egy egyetemi vizsgán kikérdezünk mindenről is, de azt gondolom, hogy szakmai kérdésekre is számítani kell. És erre is én külön fel szoktam hívni a telefonba a figyelmet, és ebben is amúgy volt sajnos negatív tapasztalatom, hogy elmondtam, hogy mik azok a fő dolgok, amiket mondjuk meg szokott kérdezni egy adott vezető, legyen kedves, nézzen utána, stb. És persze odaértünk az interjún, és kérdezi a vezető az adott szakmai ismeretet, és fogalma nem volt róla, hiába beszéltünk előtte a telefonos beszélgetésen, hogy erre azért készüljön. És én azt gondolom, hogy ez is fontos, illetve így visszatérve erre a folyamatos vizsgabizottsági kérdésre, nyilván nem minden tudás elvárás. Tehát, hogy nem kell mindent fejből tudnia senkinek sem, mert vannak olyan skillek, vagy vannak olyan kompetenciák, tudások, amit fel tudunk szedni, utána tudunk nézni, és elegendő az, de azért vannak alapok, amit viszont fontos ugye tudnunk. És nekem amúgy személyesen volt részem olyan interjúban, ebben a nagyon kevésben is, hogy konkrétan úgy éreztem magam, mint egy egyetemi vizsgán. Tehát, hogy a törvénycikkeket kérdezték tőlem ki, és így ültem, és mondtam, hogy úristen, hát ez így nagyon nem oké. Tehát, hogy én erre próbálok odafigyelni, hogy legyen szakmai kérdés, de ne olyan mértékű, és ne így sorozzuk vele az embereket, de azt gondolom, hogy fontos azért egy alapvető műveltséget viszont feltárni a területen. Neked ezzel kapcsolatosan milyen élményeid vannak az interjú során? Elég sok élményem van ezzel kapcsolatban, és most itt tényleg az emlékeim, mint hogyha ilyen filmkockaként peregnének a szemem előtt, nagyon-nagyon vicces. Amúgy is ilyen vizuális típus vagyok. Az első, ami eszembe jutott, és utána mondom a saját élményt, hogy merjünk visszakérdezni. Nem biztos, hogy a kérdező pont olyan módon tudja feltenni a kérdését, hogy azt mi dekódolni tudjuk. Előfordulhat, hogy abszolút más az adatfeldolgozásunk, mint a kérdezőnek. Nem biztos, hogy pontosan azt értjük alatta, amit ő. Merjünk visszakérdezni, addig, amíg nem tiszta, hogy mire kíváncsiak a kérdezők, addig ezt ne engedjük el, tisztázzuk, így akkor elkerülhető az, hogy nem arra válaszolunk, amit kérdezett, illetve bizonytalanságunkban nem fogunk leblokkolni. A kedvencem, az a stressz interjú, idézőjelbe kedvencem, volt olyan élményem az elmúlt egy évben, hogy valamiért az interjún résztvevő szakmai vezető azt gondolta, hogy engem presszionálni kell az interjú alatt, és a szavamba vágott, nem várta meg, hogy végigmondjam, sőt, ugye személyes interjú volt, és esküszöm pofákat vágott közbe, kifejezve az elégedetlenségét, és életem legrosszabb interjúja volt, ezt komolyan mondom, az egyik legrosszabb, és a végén mondta, hogy hát nagyon jól álltad a sarat, elnézést kérek, ez egy stressz interjú volt, és így legszívesebben azt mondtam volna, hogy édesanyádat, de tényleg, hogy a kedvem is elvette attól, hogy egyáltalán oda menjek dolgozni. És hogy ő azt gondolta, hogy ez a világ legtermészetesebb dolga, és hogy ő most mennyire jót villantott ott szakmailag a HR színpadon, hogy ez most mennyire hasznos volt mindenki számára, de nem. De tényleg nem. Ez Hát volt az egyik. Erről te mit gondolsz, Nóri? Én sem értek ezzel amúgy egyet, de azt gondolom, hogy ha már valaki ilyet is alkalmaz, akkor pedig nem egy ilyen elsőkörös találkozásnál kellene ezt megtenni. A másik, hogy valamelyest fel kéne készíteni rá jelöltet. Így van. Tehát, hogy így bele a közepébe egyből, és konkrétan alapból egy LS interjú, egy nagyon feszült helyzet egy jelöltnek. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy itt nagyon izgulnak, és akkor még egy ilyen helyzetbe belekényszeríteni, ez egyáltalán nem gondolom, hogy professzionális lenne. Abszolút nem. Nyilván vannak azok a munkakörök, ahol ezeknek van létjogosultsága. Feltételezem, hogy egy katonai, nem tudom, repülőgép irányítónál óriási stressz van, vagy akik bombáznak, nem tudok ettől jobbat elképzelni, ahol ennek létjogosultsága lenne, de ez egy irodai munka volt.
Úgyhogy ez volt az egyik ilyen kiemelkedően rossz interjúm az elmúlt időszakban. Illetve volt kedvencem is, képzeld. Na mesélj. Én azokat szeretem a legjobban, ahol nem az önéletrajzomat cincáljuk tényleg darabokra, mert azt én megírtam, ismerem, akinek elküldtem, ő átolvassa, ő is ismeri, és az, hogy én most felolvassam azt, amit már mind a ketten jól ismerünk, én nem nagyon látom ennek értelmét, nyilván a főpontokon menjünk át, ha kérdése van, tegye föl. Én azt szeretem a legjobban, amikor szakmai diskurzust tudunk folytatni egy állásinterjún, ahonnan én is úgy megyek el, hogy abszolút feltöltöttem, és jó élményt okozott nekem is, illetve jó élmény volt a másik oldalnak is. És szerencsére ebben is volt részem, nem is egyszer. Nyilván mindenképpen azt gondolom én is, hogy hasznos, hogyha van egy problémakör, amit mondjuk így felvillantunk, és meg tudja oldani a jelölt, meg azért ez sokat mutat így benne. Úgyhogy azt gondolom, igen, hogy ez biztos, hogy viszont ezzel is vannak elakadások, és lehet, hogy itt arra kötném vissza az én tapasztalataim alapján, amit mondtál, hogy merjünk kérdezni. Mert az ilyen helyzetekben én nagyon gyakran azt tapasztaltam, hogy nem megfelelően értelmezte a jelölt mondjuk azt az egy adott helyzetet, amiről beszélni szerettünk volna. Nyilván nem tudja úgy értelmezni, mert mondjuk nem ismeri annyira a környezetet. Én ugye főleg ilyen gyártó területről, mérnökökről beszélek, de volt mondjuk nekem ebből már így negatív is, viszont tök örülök, hogy neked ezek meg pozitívan sikerültek. Még ha megengedsz egy kérdést, Nóri, hogy HRS oldalról neked mi a legnehezebb egy interjúban? Bármi, ami így eszedbe jut elsőre. Hát ez inkább személyes válasz tud lenni, és ez egy nagyon érdekes dolog, és már itt előbb gondolkodtam, hogy megosztom az izgalom témakörben, meg a stressz alatt, hogy nekem 2 dolog van, amin túl kellett jutnom az interjúztatások során. Az egyik, hogy én eléggé introvertált vagyok, és nem mennek a small talkok. És tudom, hogy ide jönnek a jelöltek, és full stresszbe vannak, és én fogadom őket, és akkor nekem egy pozitív hatást kell adnom, nekem ott biztonságot kell neki nyújtanom, úgymond én tartom a tenyeremen, amikor a vezetőkkel találkozik. És az egyik az, hogy így egyből tudjunk kapcsolódni. Tehát ugye alapvetően amúgy azért te már ismersz meg, ahogy megismerkedtünk is, én nem mondom, hogy nehezen kapcsolódom, de nem tudok jól nyitni, és ezt kellett úgy megtanulnom, hogy hogyan small talkoljak velük, és tényleg konkrétan az elején ezt így tanultam, hogy betanítottak nekem mondatokat, hogy mik azok a semmit mondó dolgok, amikről beszélgethetek vele, amíg bekísérem a tárgyalóig, hogy utazott, stb. Tehát, hogy tényleg ezek a szokásos körök, hogy nekem ez nagyon nehezen megy, és hogy így bele kellett ebbe rázódnom. A másik, hogy az elején én jobban izgultam szerintem, mint a jelöltek. Mert hogy itt valójában nekem úgy éreztem, hogy meg kell felelnem a jelöltnek, meg kell felelnem a vállalatnak, és úgy én irányítom nyilván ezt az egészet, és akkor így mindig csak így gondolkodtam magamban, hogy úristen, én izgulok, hát aki idejön, ő akkor mennyire izgulhat, és hogy neki van igazándiból úgymond itt miértje annak, hogy izgul, és nem nekem, mert hogy én már itt vagyok, meg hát ő csak azt gondolja, hogy úristen, még kérdezünk is tőle, tehát hogy ő azt látná meg, hogy mi vagyunk a biztos pont, meg tényleg, tehát hogy ez nekem az elején nagyon nehéz volt, csak ezzel tudtam magam mindig nyugtatni, hogy aki jön, ő sokkal jobban fog izgulni, mint én. Úgyhogy ez a 2 dolog, amit így megemlítenék, hogy nekem nagyon nehezen ment az elején, aztán nyilván utána azért ez így a rutinnal már jön, de igen, ezt kihívásként éltem meg. Köszi. Szerintem ezzel sok embernek nagyon sokat segítettél. Amit még szerintem nagyon fontos kihangsúlyozni, és ezt nem említettük meg az elején, viszont ez tényleg fontos lenne, hogy egyenrangú félként kezeljük az interjúztatókat is. Tehát, hogyha én oda megyek, mint interjú alany, ne érezzem magam alsóbrendűnek, mint ők. Tehát, hogy ez egy mindkét félnek egy interjú valójában, viszont tényleg. Mert hogy itt még a jelölt is mondhat nemet. Tehát, hogy lehet itt olyan negatív benyomása, hogy ő azt mondja, hogy ő köszöni szépen, de ide nem szeretne jönni. Meg nyilván a másik oldalon is megvan, mert mindig azt gondoljuk, hogy azért megyünk, hogy minket vizsgáztassanak idézőjelesen, de hogy ez nagyon fontosnak tartom, hogy emeljük ki, hogy
hogy egyenrangúként kell beszélgetni, bármi tényleg, ha kérdésünk van, akkor merjük feltenni, ha valami nem szimpatikus, zavar abban, ami itt történik, akkor azt merjük jelezni, és ne alacsonyodjunk le, és ne hódoljunk be azért, mert most én jöttem interjúra. Ezt én nagyon fontosnak tartom kiemelni. Abszolút egyetértek, és nem csak a munkáltatói oldal választ, hanem mi is. Így van, azért mondom, hogy például nekem van saját ilyen tapasztalatom, hogy én az interjú után egyből arra jutottam, hogy én itt nem szeretnék dolgozni, és visszajeleztem, hogy köszönöm szépen, de én nem szeretném folytatni a kiválasztási folyamatot. Szóval itt én azt gondolom, hogy van egy ilyen választási lehetőség mindkét oldalon. Abszolút egyetértek. Képzeld, Nóri, nekem volt olyan esetem, hogy az interjú után ugye második kör már személyes volt, és mondtam, visszajeleztem, hogy én is, hogy mégsem szeretnék ott, mégsem szeretném a kiválasztási folyamatot folytatni, és valósággal telefonon zaklatott utána a vezető. Ez viszont nagyon meglepő. Igen. De tudni akarta, hogy mi miatt nem szeretnéd, vagy ő azt akarta, hogy folytasd? Én elmondtam, hogy mi miatt nem szeretném, és 3 hónap múlva újra hívott. Sőt, volt az elején még, hogy 2 hetente, hogy esetleg változott-e bármi a preferenciáim során, és egyébként többek között egy családi ok miatt sem akartam választani azt a kiválasztási folyamatot, vagy azt a munkakört azon a munkahelyen. És amikor így egy nehezebb családi helyzetben van az ember, és még 2 hetente megkérdezik, hogy van-e változás, azért ez így, erős jelzés. Ez biztos. Meg most azért megérteném, hogyha valaki mondjuk arra hivatkozik, hogy bér miatt nem, vagy nem tudták tényleg megadni azt, amit ő kért, ilyen tekintetben, vagy bármi juttatás tekintetében, és akkor jelentkezik a cég, hogy figyelj, jó, de nagyon jó voltál, és megadjuk. De ha valaki így elmondta, hogy személyes okok miatt, azért az úgy nagyon kellemetlen, és sokat elárul szintén egy cégről, hogyha valaki ennyire utána megy. Nyilván te nagyon jó jelölt voltál, ez neked pozitív. Ezek szerint igen, bár az interjú után elmondták, hogy nagyon sokan jelentkeztek az állásra, és nem tudják garantálni, hogy vissza fognak jelezni. Aztán én aludtam egyet rá, és gondoltam, hogy ne is keressenek, és végül úgy tudtam ennek véget vetni, hogy írtam a HRS hölgynek, akivel korábban leveleztem, hogy a GDPR alapján kérem, hogy minden adatomat, minden elérhetőségemet töröljenek, és ne keressenek. Mondjuk ez egy okos taktika volt, és tényleg itt akkor már nem kereshetnek ezt követően. De valójában ez egy zaklatás volt, akkor már valljuk be utána. Igen, így is éltem meg, és beírtam a telefonomba, hogy ne vedd fel. Hát igen, akkor ez is egy beszédes reakció tőled, hogy mit váltott ki belőled. Sajnálom, hogy ilyenekkel kellett amúgy találkoznod, és akkor tényleg, ahogy most így elmesélted, nyilván voltak pozitív élmények is, de azért elég sok negatív élmény is ért téged itt az álláskeresések alatt. Igen, azért elég régen vagyok már a piacon, de azt kell, hogy mondjam, hogy egyre jobb a helyzet. A pályám elején volt egy ilyen, de tényleg nagyon az elején, azt hiszem 22 körül lehettem. Nyíregyházáról költöztünk Budapestre, és állásokat kerestem. Nyíregyházáról Budapestre akkor nem volt a legnyerőbb ötlet távolról keresni, mert nagyon sok utazással és rengeteg költséggel járt. Akkor még nem voltak ilyen elterjedtek az online és a telefonos interjúk, és képzeld el, az egyik alkalommal egy nagyobb cégnek a vezetője keresett szakmai asszisztenst, második körben már a vezetővel találkoztam, egy hotelnek a kávézójában, és viszonylag üres volt ez a rész, azt hiszem egy péntek délután találkoztunk, és miután a szakmai részen túl mentünk, a HRS hölgy felállt és elment, és mondta, hogy akkor most hagyja, hogy a közvetlen vezetővel, a leendő közvetlen vezetővel jobban megismerkedjünk. És én azt hittem, hogy lefordulok a fotelből, amikor burkoltan közölte, hogy ő szexuális szolgáltatásokat is elvár a szakmai asszisztensétől, és ez konkrétan megfagyott a levegő, és így leblokkoltam, és nagyon nehezen sikerült utána ezt józanul tűrni és kezelni. Mosolyogva fölálltam, és mondtam, hogy köszönöm szépen, akkor részemről ennyi volt, és otthagytam, és a bátyám kísért el erre az interjúra, aki, amire leértem az emeletről, ugye a leforrázottságom már kicsit enyhült, és
és így elmeséltem neki, gyakorlatilag el is sírtam magam, annyira rosszul esett, és olyan megalázónak éreztem ezt az egészet, főleg azt, hogy hajnalba keltem, és hogy emiatt én ennyit utaztam, és ennyi pénzt költöttem, és így mondtam, na akkor ő most ide bemegy, és helyre teszi az embert, és mondtam, hogy nem ér ennyit. Nyilván már most így 40 évesen jobban tudom ezeket kezelni, van megfelelő önismeretem ahhoz, hogy egy ilyen 50-es úriember, de legyen akárhány éves, helyre rakjak 2 perc alatt, és akár jogi lépésekkel is fenyegessem, de ott pályakezdőként abszolút elvette a kedvemet, utána nagyon izgultam, amikor mentem interjúra, és meg is kérdeztem, hogy hányan leszünk az interjún, nagyon figyeltem arra, hogy még egy ilyen szituációban véletlenül se keveredjek. Hát ez tényleg nagyon negatív élmény lehetett, és szörnyű, hogy valaki ilyet megenged amúgy magának. És tényleg akkor igazándiból mondjuk el azt, hogy ha valaki ilyen helyzetbe kerül, akkor milyen lehetőségei vannak. Tehát, hogy tényleg ezt azonnal azt gondolom, hogy nem szabad tűrni, tehát ott egyből elhagyni a helyszínt is, akár utólag a jogi lépéseket is én azt mondanám, hogy meg kell tenni. Tehát, hogy szerencsére én eddig még ilyesmiről nem hallottam, de ez szörnyű. Tehát, hogy ez egy olyan trauma az első interjúid között, akkor úgymond tök fiatalon, hogy én elhiszem, hogy utána mennyire nehéz volt ez, és ezen mennyire nehéz volt átlendülni, hogy tovább tudj lépni. Így van, és szerencsére azóta sem történt ilyen, úgyhogy remélem, hogy manapság már elő sem fordulhat, és senkinek nem lesz hasonló élménye. Hölgyeim, ha mégis így történne, esetleg uraim, mert nem tudhatjuk, akkor azonnal magabiztosan álljatok föl, kérjétek ki magatoknak, és távozzatok. Ez mindenképp, tehát, hogy ez nem tűrhető állapot, én is azt gondolom. Fú, ezzel így konkrétan le is sokkoltál. Nem ez volt a cél, inkább a megelőzés, a prevenció. Nagyon durva, hogy milyen élményeid vannak azért már ennyi év után is. Tehát, hogy azért nekem az így meglepő, főleg úgy, hogy tényleg, ahogy említettem, én nagyon kevés interjún vettem részt, mint alany, és nincs is abban akkora tapasztalatom, és nagyon durva, hogy tudom azért, hogy fog működni, mire számíthatok, tudom, hogy készüljek fel, nyilván készülök is ezekre, de hogy ez amúgy nekem még mindig attól függetlenül meg mekkora stressz, hogy oda kell ülnöm, és kicsit fordul a kocka, és akasztják a hóhért kategóriában vagyunk. Ahogy beszéltük, már az előző adás alkalmával, hogy ahogy egyre több állást pályázunk meg, jobban tisztul az, hogy mit szeretnénk, hogyha megtörténnek a telefonos előszűrések, rájövünk, hogy húha, mégsem ilyen lovat szerettem volna idézőjelesen, és a preferenciáink, a prioritásaink mentén újabb listát tudunk elkészíteni, változtatunk az álláskeresési taktikánkon, ugyanúgy az állásinterjúzásban is egyfajta rutint lehet szerezni, és én bátorítanék mindenkit, hogy ami tényleg tetszik, és nem időrablónak gondoljuk, bátran pályázzunk, mert 2-3 interjú után sokkal magabiztosabbak leszünk általában, ugyanazok a kérdések merülnek fel újra és újra. Magabiztosan fogunk tudni válaszolni, mást fogunk tényleg sugározni magunkból, úgyhogy javaslom mindenkinek, hogy bátran menjen el akár ilyen próba jelleggel is, hogyha van egy olyan állás, amit szívesen megpályázna, de nem érzi akkora tétjét, erre is használhatjuk. Nem túl szép ilyet mondani a munkáltatókkal szemben, előre is elnézést, de tényleg minimális esélyt is meg akarunk adni egy munkakörnek, akkor menjünk és használjuk ezeket az állásinterjúkat. Ezt én is azt gondolom, hogy ez így van. Attól függetlenül, hogy nyilván ez mondjuk nekünk plusz munkát is jelenthet, feleslegesen, de én is igyekszem amúgy erre a magán oldalon is odafigyelni, hogy ha szembe jön egy olyan, ami mondjuk megtetszik, akkor miért ne? Tehát próbáljuk ki magunkat, szerezzünk tényleg gyakorlatot, azért tényleg az egy teljesen más helyzet, meg ezért is említettem azt, hogy akár te vagy én is, akikkel így foglalkoztunk, vagy felkészítettünk jelölteket egy-egy interjúra, mindegyiküknek úgymond idegenek voltunk, és hogy ez már egy jó stressz helyzet, és ők itt is tudják gyakorolni, illetve ahogy említettem, ezt is az AI bevonását sem tartom nagyon negatívnak. Tehát én azt gondolom, hogy tényleg próbáljuk ki, pályázgassunk, és egyrészt, hogy már akkor az önéletrajzunkat is teszteljük. Tehát, hogy már ha behívnak egy interjúra, akkor már azt látjuk, hogy az például nem rossz.
Úgyhogy ez még mielőtt tényleg így idézőjelesen harcba szállnánk, ez egy ilyen teszt jelleggel tök jó. Ha meg valaki álláskereső, akkor meg nyilván minél több helyre megy, akkor megint hasznos neki, hogyha folyamatosan van tapasztalata és up-to-date tartja magát, hogy milyenek a trendek, melyik vállalatnál milyen feladatok jönnek elő, stb. Már egyre több helyzetre lesz felkészült. Legkedvesebb emlékem ezzel kapcsolatban Vivi barátnőm egyetemi keretek között mentorált egy egyetemista lányt, akinek egy ilyen interjút tartottunk, egy ilyen próbainterjút, és az a visszajelzés jött tőle, hogy nagyon sokat segítettünk neki, és tényleg megtátosodott és megpályázott ilyen gyakornoki állásokat, és remélem, hogy azóta már dolgozik ezerrel, és annyira örültem, hogy még neki is tudtunk segíteni, pedig tényleg ott a pálya elején a legbizonytalanabb az ember, és azt sem tudja, hogy mi fánterem egy interjú. Úgyhogy bárki, bármely élethelyzetben éljen a lehetőségekkel, akár minket keressen, akár az AI-t, akár az ismerőst, aki már tapasztaltabb, merjetek segítséget kérni, erre buzdítanánk mindenkit. Így van, és amúgy nekem is nagyon pozitív visszajelzés az, ha valaki meg utána reagál, hogy úristen, felvettek azért, mert előtte elgyakoroltuk, és pont nemrég egy pár hete történt ez meg velem, hogy konkrétan így visszahívott az egyik ügyfél, hogy igen, amit átbeszéltünk, úgy volt, arra számítottam, tudtam válaszolni, és képzeld, már 3 napja így dolgozok, és minden eddig tök jó. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez nekünk is utána egy tök jó önbizalomboost is, meg örülünk, ha segíthettünk. Úgyhogy tényleg azt gondolom, hogy beszélgessetek akár tapasztaltabb emberrel, vagy bárkivel, aki tud ezzel kapcsolatosan segíteni. Amit még itt kiemelnék, és ő például kiemelt ebben a beszélgetésben, hogy az önéletrajz kapcsán is igaz, mondtad, hogy nem szeretett, ha azon mennek végig az interjúztatók, de hogy abban is tudunk olyan kérdéseket feltenni, amire nem feltétlen számítanak. Gondolok itt azért ilyenre, hogy miért volt akár akkor egy nagyobb kihagyás, vagy nagyobb szünet, hogy ezekre azért mindenképp fel kell készülni, és például pont itt a beszélgetésem kapcsán, ami az utolsó eset volt, nálunk volt egy ilyen időszak, amíg ő munkanélküli volt, és hogy arra helyesen tudjon válaszolni, hogy tud majd megfogalmazni, hogy ez ne hasson mondjuk rosszul az adott interjún. Úgyhogy azt gondolom, hogy tényleg hasznosak ezek a beszélgetések. Vagy akár azt, hogy ha mondjuk egy nagyon rossz szájízzel váltál el egy cégtől, és hogy fogalmazd azt úgy meg, hogy ne negatívan nyilatkozz arról a cégről. És azt gondolom, hogy tényleg akár már az segíthet, ha a párunkkal beszélgetünk arról, vagy eljátszuk, hogy milyen az az interjú helyzet, mert már akkor megfogalmazzuk magunkba, hogy ezekre a kérdésekben milyen válaszokat tudunk adni. Abszolút egyetértek, és itt egy tanácsot adnék még, hogyha vannak ilyen gepek az önéletrajzban, vagy esetleg otthon volt az illető, teljesen mindegy milyen okból, vagy teljesen más szakmai környezetben, más munkakörben próbálta ki magát, akár elment könyvet írni, vagy kerámiázni, de nem tudom, irodai környezetben szeretné folytatni a pályáját, vagy korábban hosszú évekig abban dolgozott, vagy multikörnyezetben, akkor mondjuk el azt, hogy mi az, ami ebben az otthonlétben, ebben a más környezetben megerősített minket, milyen új skilleket tanultunk, amik segítenek minket ebben a munkakörben, mit látunk másképpen, mint korábban. Tényleg a pozitívumokra helyezzük a hangsúlyt, hogy mi az, amit nyertünk ez alatt az időszak alatt, ami segít minket ebben az új munkakörben, vagy ennek az új munkakörnek a betöltésében. Igen, és még ehhez, amit én hozzátennék, az az, hogy mindenképpen arra a kérdésre is készüljünk, hogy viszont abból miért szeretnénk váltani. Pontosan. Miért jelentkeztünk ide, miért akarunk ilyen irányba menni, miért térünk akár vissza ugyanahoz, amit előtte csináltunk, és azért erre is tudjunk adni egy elfogadható választ. Igen, itt nagyon sok élethelyzet van, gondoljuk végig, hogy tényleg valóban mi az oka, itt nagyon sokat segít az önismeret, hogy egyáltalán magunknak bemerjük vallani, hogy mi volt az eredeti ok, ahhoz képest mi az, amit mást keresünk. Ez fontos, hogy kiderüljön a munkáltatói oldalnak is, hogy még egyszer ugyanabba a csapdába ne kerüljünk, illetve számunkra is nagyon fontos, hogy tisztában legyünk azzal, hogy mi volt rossz, és mit szeretnénk másképpen csinálni.
Igen, és ha ezt a tanulságot szerintem már magunknak meg tudtuk fogalmazni, és ezt át is adjuk, mert szerintem ezt bátran mondjuk el, hogy igen, ezt szerettem volna, de ezért meg ezért nem éreztem mégsem magam benne jól, viszont azt gondolom, hogy itt most visszatérek, mert ez sokkal jobb, és rájöttem, hogy ezt szeretném csinálni, akkor az már pozitívan hat. Ez így van. Én ezt megkaptam egyébként a legutóbbi állásinterjúmon, ahol most dolgozom, és abszolút jogosan. Látták az önéletrajzomban, hogy nagyon sok időt, energiát és pénzt fektettem abba, hogy HR vonalon képezzem magam, viszont mint projektmenedzser on the job tanultam az elmúlt, már nem is tudom hány évben. És megkérdezte az interjúztató szakmai vezető, hogy ez miért van, és miért gondolom, hogy most ez így jobb lesz, mint az előző helyen. És volt rá válaszom, képzeljétek, és úgy látom, hogy sikeres, mert hogy már ugye elég a próbaidőn is túl vagyok. És ott világosodtam meg én is tulajdonképpen, rágódtam folyamatosan, hogy mi volt az előző helyen a gond, vagy az előző 2 helyen, hogy én ott nem tudtam kiteljesedni. Mi az, ami nekem igazán fontos. És ebben nagyon sokat segített egyébként az előző munkahelyemen a HR-esek által használt eszköz, a karriertérkép, hogy mi az, ami számomra a legfontosabb. És én rájöttem, hogy nekem az emberekkel való kapcsolódás nagyon fontos, hogy egy olyan munkahelyen, ahol elvétve találkozom emberekkel, és csak az online térben mozgunk, az nekem nem lesz hosszú távon elég. Nem fogok tudni töltődni. Az, hogy nagyon-nagyon messze volt, nagyon kimerített az utazás, nagyon sokat elvett. Ez is nagyon fontos volt. Az, hogy szeretem az embereket, és pörgök ezerrel, ez tök jó ehhez a projektmenedzseri lét szerintem a legkiválóbb, és nagyon sok olyan eszköz van a HR-ben, a pszichológiában, a coachingban, amit tudok használni projektmenedzserként. Úgyhogy ezeket szépen összeszedtem, hogy mik azok a pozitív dolgok, amik a HR-es múltamból, a coaching tanulmányaimból, stb. Felhasználható, és akár a cég is profitálhat, és úgy tűnik, hogy bevált. Na, szuper. Úgyhogy én azt gondolom, hogy tényleg erre készüljünk fel, és ebből negatívan nem lehet kijönni ilyen esetben. Így van. Ilcsi, van-e még bármi, amit megosztanál a többiekkel, vagy a hallgatókkal? Szerintem nincs. Én is azt gondolom, hogy eléggé teljes körűen beszéltünk az interjúról. Írjátok meg, hogy kinek milyen élménye van, milyen sztoriai, akár vicces, akár negatív, vagy nagyon pozitív élmény, és ha bármi kérdésetek van, akkor pedig nyugodtan keressetek minket. Nóri, beszéljünk kérlek, hogy miről fogunk legközelebb egyeztetni. Hát a következő témánk az, ha így megyünk tovább egy munkavállalói életciklusban, akkor az onboarding lesz. Én azt gondolom, hogy az lenne a hasznos, illetve nyilván utána már így a munkavállalói lét, illetve a munkavállalói légkör is szóba jön majd. Szóval jönnek hamarosan a szaftosabb témák, úgyhogy maradjatok velünk, továbbra is hallgassatok, aki még most találkozott velünk először, az kövessen be. Köszönjük szépen a figyelmeteket! Sziasztok! Sziasztok!